Erik. Mostanában egyre gyakrabban fog el a rettegés. Hogy? Olyan dolgokat tudok, amiről nem lenne szabad tudnom. Ráadásul nem tudom, hogy honnan tudom őket. De most már tudod. Igen, tudom. Ez a könyv honnan van? A valóságunk felett lebegő városból. Sziasztok! A mai videóban a Babel Light Novel 4. kötetét fogom bemutatni. A könyvet szerezte Kucsi Furumiya, az illusztrációkért Haruki Morishima felelős. A könyv a Jump Press gondozásában kerül kiadásra. A könyv egy másik világban játszódó történet, megjelenik bele az akció, kaland, mágia és mindennapi élet. A kötet elején Shizuku a farszoszi birodalomban egyre nagyobb sikereket ér el az oktatási anyagaival. Fiatalok kezdik újra elsajátítani a beszélt nyelvet. Shizuku közben újabb tananyagokat talál ki. Ezeknek a különlegessége, hogy a világnak a népmeséit, legendáit dolgozza fel, mégis néha picit más formában. Amikor Erik vagy mások rákérdeznek, hogy mégis honnan ismeri ezeket a történeteket, mindig ugyanazt a választ adja. Nem emlékszik. Természetesnek érzi őket, mint hogyha álmában olvasta volna őket. A történet következő szakaszában a 7. boszorkányt, Aviellát fogjuk nyomon követni, és szerződéses démon királyát, Elzárdot. Ők a kontinens északi részében, Helginis városában készítik elő tervük végső fázisát. Helginis pusztulása annó a sötét korszaknak a végét jelölte. Most mégis a romjai vadonatúj pompában tündökölnek. De nem a fényvárosaként, hanem egy démoni központként. A boszorkány a szent, megtisztító varázslatát kifordítva démoni miaszmával kezdi elárasztani a környéket. A levegő elsötétül, démoni seregek idéződnek meg a kastély körül. Egy nagyszabású varázslattal pedig Aviella hadat üzen a kontinens 12 nagyobb és kisebb birodalmának. Elsőként Lars reagál, Farsus hadba indul, majd követi őt a többi 11 nemzet. Közben Erikben egyre erősebb a gyanú. Shizuku könyve nem közönséges tárgy. Kiderül egy outsider artefakt. A könyv, ami mindent feljegyez, ami a világban történik. Viszont egyes részek hiányoznak belőle. Shizuku álmaiban 3 kötetet látott. Egy, ami az ő tulajdonában van. Egy, ami a boszorkány tulajdonában van. És egy harmadik, ami már elhagyta a kontinenset. A regény második felében hőseink szembeszállnak a boszorkánnyal. Az összes csapás nem csak háború, hanem az egész kontinens sorsát eldöntő küzdelem. Shizuku számára a végére pedig mindez egyetlen egy kérdésben sűrűsödik össze. Hogyan dönt saját múltja és az új világ között? Extrém mód elégedett vagyok a befejező kötettel. Erik zseniális karakter. Már a kötet elején összerakja, hogy a nyelvi probléma mögött valami komplexebb probléma húzódik meg. Ebből azt is kikövetkezteti. Valószínűleg nem maradhat örökké Shizuku mellett. Nagyon tetszett a rejtély megoldása is. Könyvek titka és Shizuku tudásának eredete végre értelmet nyert. Most már világos, miért volt előnyben mindig a másokhoz képest. És miért érezte úgy, hogy a dolgok, amik körülötte történnek, számára teljesen természetesek és belőle fakadnak. Különösen izgalmas volt a különböző szereplők és népek története, akik kapcsolatba kerültek a könyvekkel. Nem csak a múltat akarták megismerni, hanem példát is akartak meríteni belőlük, hogy a jövőben más irányt adhassanak a történelemnek. Amiért szintén oda voltam a 4. kötetben. A jelenetek néha témán kívül estek. Bár a Babel alapvetően nem horrorban indul, ezek a jelenetek hátborzongatóak voltak, és új fényt vetítenek a könyvsorozat pár előző jelenetére. Shizuku belső pivódásai nagyszerűek voltak, hogy elkezdtek visszatérni az emlékei a világba érkezésének pillanatáról. Majd szembesül a kérdéssel, meddig nevezheti saját magát Shizukunak. Hol kezdődik a saját személyének a határa, és hol kezdődik a kívülállók befolyásolása. Kis kikacsintás. A 4. kötet egyben a Babel regénysorozat lezárása.
Korábban már említettem, hogy a Babel az Unnamed Memory folytatása viszont élvezhető önmagában is. Most annyit pontosítanék, valóban a regénysorozat élvezhető önmagában is, viszont a regénysorozat lezárásakor ismert szereplők bukkannak fel az Unnamed Memory regénysorozatból. Érdemes azt is tudni, a Babel regénysorozat szorosan kapcsolódik az After the End regénysorozathoz. Az After the End második kötete a felvezetése a Babel regénysorozatnak. A harmadik pedig lezárja azt. Így valójában a Babel egy regény a regényben. Érdemes-e folytatni a negyedik kötettel? Igen, mindenképpen. Abban az esetben, hogyha kíváncsi vagy arra, hogy a kívülállók egy civilizáció alapkövét hogyan használták arra, hogy megfigyeljék annak teljes világát, a negyedik kötet egy kiváló folytatás lehet. Abban az esetben, hogyha kíváncsi vagy, hogy Shizuku milyen döntést hoz a kalandja végén, a negyedik kötet kiváló befejezés lehet. A negyedik kötettel Shizuku története lezárult. Kuji Furumi Memories univerzuma az egyik kedvenc történetem, így a csatornán az After the End regénysorozat is érkezni fog. Találkozzunk ott, vagy egy másik regénysorozat bemutatójában a csatornán. Ciao.